Dancsó PhD értekezést tartott a youtuberekről. Mutatjuk azt a srácot, aki nagyon durván beszólt a barátnőjének. A középsuli Dominikja bűvész karrierbe kezdett. A mindig trendi Barbie Instagramon nyomul, tartsatok velünk! Vannak olyan youtuberek, akik mindenhez értenek? Mutatjuk, hogy miért gondolja így Dancsó. Ne rázd a fejed. Nincsenek. Ez hogy lehet, hogy egy youtuber mindenben jó? Nem csak tehetséges videósok, de kiváló színészek, énekesek és modellek is. Egy multitalentum ez a lány. Engem leszorod, hogy mi bajom van? Kopni nem is szeretsz engem, nem is szeretsz. Fogadjunk, hogy nem szeretsz. Ezek a YouTube-kák mindenhez értenek. Mondjuk ez a szám legalább egy kis felüdülés ebben a balkáni kultúrában. Végre nem azt kell hallgatni 80 ezredszer a felkapottban, hogy na, fedjük is le a lányt a torinói lepellel. És most pumpumkák sorakozó, készüljünk fel, mert királynőn következik. Ti mit mondanátok el egy percben, hogyha nem lenne következménye? Ez a srác nagyon durván beszólt a barátnőjének. Bizony, ezt látni kell. Na, kezdjük az elején. A tornádó söpörni el a férjed, amikor elmész vásárolgatni, csak úgy mondom. 30-50-70%-os leértékelés. Nézd már azt a cipőt, hát nem tudom ott hagyni. Jaj, az a táska annyira jó. Biztos nagyon szomorú, és magányos lenne az a másik 40 otthon. Nem így van? Azt amúgy elmondanád, hogy mit süssek ki? A tűsarkudat? Vagy esetleg a háromnapos zsömle közé tegyem bele az új táskádat? Jaj, és jut eszembe, mint hogyha azt mondtad volna, hogy anyád megtanított téged már 10 éves korodban főzni. Mennyi vagy 8? Apropó, szex. Imádom, amikor jössz szexi ruháidban, a már amikor jössz, és akkor azt mondod, hogy te kívülről fújod a kámaszútrát, aztán mi van? Tengeri csillag van, ez van anyukám, és meg a hangod is hülye hozzá. A középsuli Dominikja bűvész karrierbe kezdett. Ebből most láthattok egy részletet. Csiribú, csiribá! Ide majd teszel nekem tüzet? Nem. Ez a te választott számod, ugye? Igen. Ez egy 6-8 számjegyből álló szám. Igen. Mi olyan érdekes rajta? Az, hogy ez a születési dátumom. Olyan. Tehát igen, nem ebbe a felosztásba, de... Szóval ez a szám jött ki ugye Bendének. De most mindenki megtudja, hogy mikor született. Igen, mert tudjuk, hogy egy fiatal kis. Mit akartál mondani? Egy fiatal kis te vagy. Létezik olyan ikonikus videójáték, ami ellen senkinek nem lehet kifogása? Na, akár több is. A Mortal Kombat például a verekedős játékok alapja. A 11 részt megélt videójáték sorozat első kiadása 1992-ben még egy játékautomataként kezdte, amivel az akkor már második részénél tartó Street Fighter vetélytársa szeretett volna lenni. Így 27 év távlatából pedig azt kell mondanunk, sikerült felvennie a versenyt a Mortal Kombatnak, sőt el is húzott a Street Fighter mellett a népszerűséget tekintve. Valahogy a Mortal Kombat mérhetetlen brutalitása és fröcsögős véráradata megindított valamit a műfaj kedvelőiben, és azóta csak egyre durvább lett ilyen téren a sorozat, ami folyamatosan egyre nagyobb rajongóbázist tudott teremteni maga köré. Ma már nem kérdés, hogyha valaki verekedős játékkal szeretne játszani, akkor a Mortal Kombat jut eszébe először. Unalmasak a tanórák. Egy tanárnő megtalálta azt a módszert, amivel biztos, hogy nem unatkoznak nála a diákok. Veronika az emberi test felépítését a saját testén ábrázolta, a történelmet pedig jelmezbe öltözve tanította. Yeah.
Az ausztráliai bozóttűz károsultjainak gyűjtött pénzt egy 20 éves modell. És nem is akárhogyan. Mesztelen fotókkal. Alig 4 nap alatt 200 millió forint gyűlt össze. Egy megmentett kenguru hatalmas öleléssel hálálkodott. Szívszorító jelenetek következnek. Hova utaznál a világba, hogyha kapnál ingyen repülőjegyeket? Hawaii-ra, hova máshova? Tenger, szörfösök, pálmafák. Most az IBS Nemzetközi Üzleti Főiskola középiskolásoknak szervezett angol nyelvű műveltségi vetélkedőjén a nyerteseket az Emirates-szel közösen oda repítik, ahova csak szeretnének eljutni. Nem regisztrálunk. Hát mindenképp, mi a honlap címe? Most figyelj. Vegyél részt az IBS Nemzetközi Üzleti Főiskola és az Emirates országos angol nyelvű műveltségi vetélkedőjén, és adj egy esélyt, hogy téged repítsenek el a világ egy általad kiválasztott pontjára. A vetélkedőre 11. és 12. osztályos középiskolások jelentkezhetnek január 31-ig egy online regisztrációs űrlap kitöltésével. Részletek a www.ibsworldtour.com oldalon. Irány Hawaii. A mindig trendi Barbie Instagramon nyomul. A kultikus játékbabának rengeteg követője van. Egy finn fotós még 2016-ban hozta létre Instagram oldalát, amely Eli, a Barbie baba életét követi nyomon. Olyan komoly részletességgel komponálja meg a szőke baba mindennapjait, hogy már közel 50 ezer követőnél jár. Selena Gomez profin viselte, hogy élete nagy szerelme mást vett el feleségül. Az énekesnő Instagramon mutatta meg, mit csinált azon a nagy napon, amikor Justin Bieber és Hailey Baldwin egybekelt. Megjelent a laptop, amiről nem gondoltok volna, hogy bárki is megcsinálja. A Lenovo ThinkPad X1 Fold, aminek a kijelzője félbehajtható. Két külön faj, két külön természet, mégis jót játszanak együtt. Jöjjön a kisállatos videó! Ennyi volt már a YouTube híradó, két hét múlva ismét találkozunk. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, ha még jobban tetszett, iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!